I wanna feel, I wanna fight. Hoztunk egy széket a Brody Studioshoz is, ahol a Design héten a Touch kiállítás kerül megrendezésre. Ez arról szól, hogy sötétben csak tapogatózás útján lehet megismerkedni a tárgyakkal, így úgymond nem fog félrevinni minket a látvány, hanem mindenek előtt az érzet, illetve a kényelem az, ami dominálni fog ebből a szempontból. Eleinte, vagy addig, amíg ugye fel nem kapcsolják a villanyt, addig nem is tudhatják a látogatók, hogy konkrétan milyen tárgyak vannak kiállítva, illetve melyik tervezőktől van. Tehát ez a Design hét előtt ez végig titkos, és csak akkor derül ki, amikor végigtapogatták a látogatók egy vak guide segítségével a tárgyakat, illetve kipróbálták, felkapcsolják a lámpát, és akkor derül ki, hogy a helyiségben konkrétan kinek milyen tárgya van kiállítva. Arra szeretné rávezetni kicsit az embereket ez a kiállítás, hogy kicsit alaposabban, közelebbről vizsgáljanak meg egy-egy bútort, és olyan részleteket, olyan dolgokat is észrevegyenek, amit adott esetben ilyen teljesen paradox módon, de ugye a szemünkkel nem veszünk észre. Furcsa módon, szemünk nélkül elképzelhető, hogy többet látunk ebben az esetben, és némileg erre vezet rá minket ez a kiállítás. A kiállítás úgy működik, hogy 2 vagy 4 fős csoportokban bejövünk az ajtón, ugye a teljes sötétségbe, és 2 guide van velünk, aki így kalauzol minket a sötétben, és így székről székre haladnak, ugye a fal mentén, és akkor mindig van egy kis idő, hogy kitapogatni, megtapogatni a bútorokat, és aztán utána beleülni és kipróbálni, és minden egyes látogató kap egy kis adag ilyen kis méretű papírt, illetve egy ceruzát, és azokra felírhatja az első élményeit, vagy az első ilyen benyomásait, amik így megfogalmazódnak, meg kialakulnak benne, ami sötétben egészen más lehet, mint hogyha világosban találkoznának vele, és aztán ezeket ezekbe a dobozokba pottyanthatja be, és azért az is cél, hogy a tervezőknek is ez egy ilyen visszajelzés legyen, és majd lesz egy ilyen alkalom a kiállítás zárása után, hogy ezeket a dobozokat felbontjuk és kivesszük ezeket a papírkákat, végignézzük, végigolvassuk, hogy mire, hogyan reagáltak az emberek. Azt hiszem, hogy ez is egy ilyen nagyon érdekes dolog lesz. Majd pedig miután a látogatók ugye leírták a véleményüket és végigértek a kiállításon, a sötétben, utána felkapcsolják a lámpákat, és a fényben is megismerhetik azokat a bútorokat, amiket így a sötétben tapogattak, és akkor ilyenkor egész érdekes dolgok történnek, vagy egész érdekes dolgokat lehet hallani, hogy az ember egészen másmilyennek képzeli, vagy más színűnek, más anyagúnak, másmilyennek képzeli ezeket a bútorokat, és akkor amikor a világosban így elé tárul a látvány, akkor ilyen egész furcsa felismeréseknek lehetünk ki szem- és fültanúi. Kerékgyártó András tárgyai nekem mindig tulajdonképpen a Mies van der Rohe less is more, tehát kevesebb többről szólnak, nem hagyja becsapni a nézőjét. Azt mondja, hogy megnézhetők a részletek, leolvasható a tárgyról az, hogy hogyan készül, hogy hogyan kell használni, leolvasható az egész tervezői gondolat, könnyedek a bútorai, szinte helyenként, időnként már azt lehet mondani jó értelemben, hogy anyagtalanok. Tegnap kezdődött el a Design hét Budapesten, tegnap volt a hivatalos megnyitó, és ma délelőtt 11 órakor mi is megnyitottuk a közös kiállításunkat. 4-en vagyunk tervezők, Kodolányi Gábor, Pataki Dávid, a P-Design stúdiónak a tulajdonosa, illetve a Moha Design-tól Molnár Ádám. Azt gondolom, hogy igazán szuper ilyen társaság gyűlt össze, meg ilyen nagyon jól működött az együttműködés, és ez a tér nagyon jól sikerült. Tehát én azért elég optimista voltam alapból is, de azt kell, hogy mondjam, hogy így felülmúlta a várakozásaimat. Remélem, hogy így ez a látogatottság ez ki fog tartani a vége az egész héten, és hogy sok ember nem feltétlenül csak a szakmából valóak is megismerkedhetnek egy kicsit jobban a dizájnnal, illetve a bútorokkal. Annál is inkább, mivel nem csak az elkészült tárgyak vannak kiállítva, hanem itt a műhelyi helységben alkatrészek is, illetve modellek is a tervezési folyamatból, tehát így
próbálunk betekintést adni a kulisszák mögé, hogy más is lássa, hogy mondjuk miről szól ez a munka, amikor nem csak a elkészült darabok láthatóak. Mi is készültünk azért újdonságokkal, elkészült ez az asztal, ez egy első prototípusok közül való, illetve a székek közül most már van bőrös változat is, itt most a diófurnérossal együtt látható, illetve van egy feketére lakkozott székünk is, amihez meg egy kicsit ilyen halszálka minta jellegű szövetet társítottunk. Valószínűleg ez lesz a végleges szövet, amivel aztán a székeket ajánlani fogjuk, illetve nyilván a bőröst is ezek után be fogjuk venni a kínálatba. Mind a két kiállítás, amelyen idén szerepeltem, tehát a magyar dizájn, illetve ez a touch kiállítás is, mindegyik kicsit arra a témára van feltűzve, hogy valahogy az emberek számára, az átlag felhasználó számára valahogy ezt az egész problematikusságot, meg nehézséget, meg részletgazdagságot, ami egy bútorra jellemző, ezt egy kicsit feltárni, meg kicsit közelebb hozni az emberek számára. Ezt a kiállítást Müller Kinga szervezte, illetve a másikat pedig Németh Gabriella. És hát én önmagamtól nem tudtam volna ilyen jó koncepciót kitalálni, vagy egy ilyen igényes kiállítást létrehozni, tehát nagyon fontos, hogy együtt tudjunk működni, és legyenek olyanok is, akik ezt szervezik, és mi tervezők pedig ebben partnerként tudjunk együttműködni. És számomra ilyen áttételes módon, vagy nem egy ilyen nyilvánvaló módon, de ez a Design Hét azért erről szólt, hogy kicsit azt megmutatni, meg azt bemutatni, hogy igenis van itt egy design szcéna, egy design közösség, és hogy történnek dolgok azért itt Magyarországon, csak kicsit ki kell tapogatni, meg kicsit utána kell menni, de hogy ugyanakkor lehet, meg vannak is történések, és a jövőben ennek lehet egy komoly potenciálja, meg kifutása, és ezen dolgozunk végül is.